És start elindult az OTP Hungária, nagyon jól ugrott ki az egész mezőny a startgépből, és Overdose természetesen vezet már az indítás után, amikor még csak 150 métert tettek meg a lovak. Overdose az első, jól jött ez Spinning Crystal, Xi, valamint Városbíró kezdett még nagyon erősen, és To The Dance is nagyon jól jön. Overdose egyelőre együtt a magyar lovakkal, amikor már csak mint egy olyan jó 500 méter van hátra a versenyből. Overdose fölénye egyelőre még nem jelentős, Krisztóf Szűnjön nagyon könnyedén ül a nyerekben. Amikor a 400-as táblához közelítenek a telivérek, Overdose azonban már vezet Xivel együtt. Overdose, Xi, Városbíró, To The Dance, ez a sorrend, most jön még csak National Nice, és most jön az utolsó 400 méterre a magyar csodaló Overdose. Overdose folyamatosan növeli az előnyét. Overdose most már legalább 3-4 hosszal vezet. Overdose 6-7 hosszal vezet, amikor a táblasztokon belül vannak a lovak, és most gyújtja be a rakékákat, és a magyar szuperló Overdose idei első futására óriási fölénnyel megnyeri a versenyt. Spinning Crystal lehet a második. Overdose! Hát hölgyeim és uraim,